Köszöntöm Önöket! Élet és egészség, élet és spiritualitás, élet és stílus. Minden, ami igazán fontos a hétköznapokhoz. Mai műsorunkban a végre megrendezhető esküvőkről, a nagy napról, a boldogító igent követő lakodalomról és mulatozásról lesz szó, néhány szolgáltató bemutatásával. Tény, hogy kihasználják a nyarat a házasulandó párok. A tavaly elmaradt esküvők mellett az idénre tervezett lagzikat is megtartják, ezért nem ritka a hétköznapi menyegző sem. A kétpói almási kastélyban június elején szerveztek szolgáltató kavalkádot a fiatal pároknak. Kellemes muzsika szó a kastély kertjében. A vonós négyes mellett jól megfér a DJ, a diszkógömb és a habhó is. A kastély külső homlokzata, terei, parkja, a tó, a fűzfa alatti kishíd kiválóan alkalmas kültéri esküvőkre, fotózásra, de hangulatos szobái exkluzív szálláshelyet is biztosítanak a nász nép számára. Beindult az egész a zsongás, és nagyon sokan keresnek minket, nagyon sok pénteki esküvő lesz, illetve valószínű hétközben is, mert hogy a hétvégék tele vannak a tavalyi foglalásokkal, illetve vannak, akik még most kezdik szervezni az esküvőjüket, úgyhogy ők egy augusztusi, szeptemberi esküvőben gondolkoznak. Örülnek, hogy megtarthatják az esküvőket, még hogyha kisebb létszámmal is, mint ahogy tervezték, mert gyakran van, hogy nem jönnek el annyian, illetve nem tudják annyi fővel megtartani, amennyire először számítottak, és éppen a Covid miatt, de ennek is nagyon örülnek, hogy így meg tudják ők tartani. Ami itt nagyon megfogja a vendégeinket, az a park, illetve a kinti esküvők, ami most nagyon divat, hogy a természetben kint lehetnek, illetve hogy összeköthetik az életüket itt a kinti park részben. A kastély, mint egy impozáns helyszín, a maga múltjával és a régiségével és hangulatával. Több helyszínen tudunk esküvőket tartani, akár bent a kastély épületében, akár kint a terasz részen, vagy a parkban, bárhol. A nagyobb rendezvényeinket pedig a 150 fő befogadó rendezvénysátrokban tudjuk megtartani. Nagyon szeretik a vendégeink, hogy minden itt van egy helyen, és több hónapos munka után nagyon sok mindenben tudunk nekik segíteni. A szervezés kezdeti lépéseitől, kontaktokban, illetve egy helyen a rendezvény, a szállás, az étterem rész, úgyhogy ezt nagyon sokan értékelik, hogy itt minden egy helyen van. Van 20 szoba a kastélyban, úgyhogy akik elfáradnak éjszaka, itt tudnak maradni, pihenni, és másnap indulni vissza az útjukra. Az esküvő legragyogóbb főszereplője minden esetben a menyasszony. A nagy napra az ifjú ara szeretne a legszebb lenni, amihez a profi smink is hozzájárul. Titkos és ismert eszközök egy sminkes boszorkány konyhájából. Mindezekkel varázsol csodaszép, hajnalig tartó sminket az ifjú ara boldogságtól ragyogó arcára. Én nagyon sokat nézelődök egyébként Instagramon, tehát onnan nagyon sok ötletet lehet meríteni. A 2021-es mennyasszonyi trend az igazából a ragyogó bőrkép, a természetesség. Én nagyon szeretem alapból a természetes vonalat, tehát a mennyasszonyoknál is ezt próbálom bemutatni, és pont egy ilyen sminket készítettem most is. A szemet hangsúlyozom általában ki, egy natúr szájjal, ragyogó bőrképpel, és a szemöldök is most a természetességre hajaz, tehát nem a nagyon erős szemöldök. A mennyasszonyi smink az mindig vízálló termékekkel kell, hogy készüljön, mert majdnem egy napig rajta kell, hogy legyen a smink. Ugye nyilván a tánc, az egész napi készülődés, ez azért nagyon fontos, hogy ne olvadjon le az arcára, ezért minden vízálló, és igazából mindig rám bízzák, hála az égnek, tehát ez a kedvencem ebben. A hétköznapi smink, ott egy nappali smink mindig
kevesebbet kell, hogy rakjunk a vendégekre, viszont a mennyasszonyi sminkben fontos, hogy azért látványosabb legyen, főleg a fotókon is, mert a nappali fényben elveszik a 30%-a vagy a 40%, tehát azért látványosnak kell lenni, attól függetlenül, hogy természetes. Nagyon fontos egyébként a személyisége, a próbasminket én egyébként ezért is szeretem, meg kötelező is nálam, mert így megismerem jobban a vendégemet. Utána mindig megkérdezem a díszletet, a mennyasszonyi ruhát, milyen ékszerek lesznek rajta, az is nagyon fontos, hogy arany, ezüst, fehér arany, tehát minden fontos összetett dolog. A hajat is mindig megkérdezem, és aztán alakítjuk ki, ami neki a legjobban illik. Én mindig próbálom személyre szabottan csinálni a sminket. Vannak-e standard színek, amelyek nem hiányozhatnak egy esküvői mennyasszonyi sminkből? Egyébként általában mindig a natúr színeket szeretik a legjobban. Színes sminket nem igazán készítek, tehát a barnás, krémszínű, csillogós sminkeket szeretik a legjobban. A szájra általában mindig natúrszínt kérnek, vagy egy rózsaszínesebb árnyalatot, és a pirosításban is mindig inkább a rózsaszínesebb árnyalatokra fókuszálnak, tehát azt szeretik a legjobban. Az igazi lagzis hangulatot régen a vőfély segítette. Már kora délután a Lányosháznál volt, elsimította az esetleges nézeteltéréseket, fokozta a hangulatot, vidámságot hozott, miközben profi módon vezényelte az eseményeket. Ma már egyre többen igénylik ennek modern változatát, a ceremóniamestert. Egyre gyakrabban bízzák a párok a hangulatot, a délután és az este levezénylését úgynevezett rendezvényszpíkerre. Ez ugye színes, mint minden színes, ugye, párok se egyformák, a szolgáltatók se egyformák, a piac is mondjuk eléggé telített, ami nem biztos, hogy minden esetben jó, de legalább lehet választani. Tehát ugye a párok is ugye, mint helyszín, mint dekor tekintetében minden ugye színes, így ezáltal a szolgáltatók is más-más vonalat képviselnek, és ugye így meg tudják találni a számukra legmegfelelőbbet. Én azt gondolom, hogy minél nyitottabb, minél szórakoztatóbb egy ceremóniamester, annál jobb. Természetesen a szerepet nem veheti át az ifjú pártól, de ugye maga a színességével, megjelenésével, jellemével, beszédstílusával mindenképpen lehet ugye színes, és adott esetben adható vagy adott az adott párhoz. Lehet ezt tanulni, lehet ebben fejlődni, te figyelsz erre? Igen, és mindenképpen. Tehát lehet azt mondani, hogy évről évre én is azért egy picit fejlődök, tanulok egyrészt a saját hibájaimból, a körülményekből, mert nagyon sok szituáció elő tud fordulni egy esküvőn, amire ugye az emberek nem is gondolnának, és ezekből a helyzetszituációknak a megoldásából nagyon sokat lehet tanulni, illetve alapvetően ugye, ahogy az emberekkel ismerkedünk, azért csak rögzítünk némi információt, legyen az akár fotós, videós, zenekar, bárki, dekoratőr, és akkor tőlük is lehet azért begyűjteni információkat, hogy ők mit hallottak, mi esetleg egy ilyen újabb trendi dolog, mik fordultak velük elő, és akkor ezekből azért sok mindent lehet tanulni, de én úgy gondolom, hogy az alapadottság az mindenképpen kell, hogy meglegyen. Tehát maga ezt a beszédkészséget, a stílust nagyon nehéz megtanulni. Tehát nincs rá se OK és se bármilyen ilyen iskola, én azt gondolom, hogy az élet tanít meg erre. Ha valakinek van benne egy kis habitus, akkor az esetleg elindulhat ezen a pályán. Én úgy gondolom, hogy egy játék se nem rontja el, de nem is menti meg az estét. Van, aki ezt vallja, hogy ha már játék kerül, akkor rossz a buli, ha jó, akkor meg tuti, hogy megmentjük vele az estét. Én minden egyes párommal azért lebeszélek egy játékot, amit mondjuk beszúrunk egy torta utáni olyan időpontra, amikor az embernek teli pocakkal nincs kedve még táncolni, viszont azért már valamire vágyik, mert ugye egy táncból kijöttek, és valami történjen azért a tánctéren. Tehát én mindenképpen szoktam lebeszélni a párokkal, mindig nyitott vagyok bármilyen kreativitásra. Tehát én szeretem azt, hogyha nem én beszélek rá valamit a párjaimra, hanem valamit ők láttak, szeretnék megvalósítani, és akkor azt arra alakítjuk ki, hogy ugye nekik is jó legyen, szerepeljenek benne, és a násznép is élvezze a játékot. Akiknek most van az esküvője, azok már
kitartottak, tehát igazából várták ezt a pillanatot, amikor azt mondják, hogy mehet az esküvő. Most vagy azért, mert ragaszkodtak a dátumhoz, vagy azért, mert nem tudták már eltenni. Úgyhogy aki most megtarthatja, az szerintem alapból boldogabb, mint hogyha egy alapesküvőt megtarthatott volna, mivel ugye mégiscsak megtartható, tehát nem szólt bele semmi külső tényező. Én azt gondolom, hogy biztos, hogy van egy kis feszültség, de mindenképpen vidámabban telik, vagy jobban várják. A Lagzik minden pillanatában jelen van a vendégváró pogácsa, az apró sütemény és éjfélkor a torta. Az esküvői menü mellett ugyanis legalább olyan fontos az édesség. Mandulamag, barack, isler, zserbó, rétes, pogácsa, sajtos rúd és torta. Elengedhetetlen tartozékai egy igazi lagzinak. A tortától kezdve a kínáló aprósütemények, az aprósüteményeken belül az édes és sós aprósütemények. Ezek igen változatosak, tehát vannak benne közkedveltek, vagy már régen elfelejtett sütemények, és olyankor csodálkoznak rá igazán az emberek, mikor meglátják az asztalon, hogy jé, tényleg ilyet még valamikor gyerekkoromban ettünk, és ezeket is szeretnénk ugyanúgy felvonultatni. Közkedveltek most akkor, ha a sós teasüteményeket nézzük, akkor főleg a sajtkrémmel töltött, ugye a sajtosoló, vagy a snidlinges fánk, ami szintén egy töltött, vagy akkor ott vannak a pogácsák, amiknek rengeteg fajta féle lehet, ez megint ugye közkívánatra megy, akkor ilyen könnyűsós, leveles tésztából készült sütemények, és akkor itt sorolhatnám még megállás nélkül. Hát az édesekből pedig vannak, nálunk általában legalább vagy egy 10 féle szokott lenni, és akkor vannak ezek a közkedvelt barack, mandulamag, moszkvájer, vagy a kókuszos sütemények, tehát igyekszünk mindenkinek megfelelni, amik a tapasztalataink szerint keresik. Reneszánszát éli a grillástorta is, most újra felfedezték az emberek, és előszeretettel rendelnek esküvőkre, tehát most már úgymond nem hiányozhat az asztalról. Ha volt már olyan pár, hogy nem szerette, de azt mondták, hogy nekik az asztalra kell, mert így egész a történet. Most az a tapasztalatunk, hogy van egyfajta trend, tehát most előszeretettel kérnek ilyen egyszerűbb, tehát ilyen letisztultabb, ilyen egyszerűbb tortákat. Például most hoztunk egy olyan tortát, ami nincs is bevonva, tehát látszik, hogy be van töltve, és akkor élővirággal van díszítve. Most ez is elég nagy divat. Hát ezek a régi, klasszikus mennyasszonyi torták, amiket már megszoktunk, ugye, hogy ilyen marcipános, meg marcipán virágokkal telirakva, meg ez egy kicsit most úgymond háttérbe szorult, inkább ezek az újabb trendek. A hétköznapi esküvőkhöz és a legújabb trendekhez a DJ-k is alkalmazkodnak. A legkülönfélébb zenékkel, látványelemekkel, rugalmassággal és minden esetben fergeteges hangulattal. Ha esküvő, akkor mulatozás, tánc, jókedv és igazán jó zene. Sokan ma már nem ragaszkodnak az élő zenéhez és a zenekarhoz, hanem DJ-t választanak a lakodalomra. Az esküvői DJ egy külön szolgáltatás a zenei terén, tehát olyan lehetőséget adunk a pároknak, akik esetleg szakítani akarnak ezekkel a hagyományos, tradicionális esküvői zenekarokkal, illetve vőfélyekkel, kicsit ilyen modernebb formában öntjük magát az egész nagy napot, így ugye esküvői DJ, ceremóniamester, különböző látványelemekkel, különböző effektgépekkel, ilyenekkel állunk a fiatal pároknak a rendelkezésükre. Hangulatot mindig a tetőfokára szeretnék hágni, ebben segítünk mi. Ugye mind a zenei repertoárunk teljesen egészen, most így a saját magamról beszélek, olyan 60-as, 70-es évektől egészen a mai rádiós slágerekig bármit kérhetnek. Én általában a pároktól mindig 2 darab listát szoktam kérni, egyik az, amit egyáltalán nem szeretnének hallani, egyre több van ilyen. Van, aki például mulatós zenét nem szeretné, van, aki ilyen előadót, olyan előadót, de a másik listán pedig mindenképpen, amik szerepeljenek maga az este folyamán, olyan közös zenék, amire
amire mondjuk elcsatant az első csók, vagy megkérte a kezét, vagy tudja, hogy ha a barátok fölmennek hozzájuk a lakásra, meghallják ezt a zenét, akkor a kanapé repül ki az ablakon, hogy legyen hely táncolni. Két listára kicsit visszakanyarodva, hogyha nincsen tiltó lista, én általában úgy szoktam az estét fölépíteni, hogy a mennyasszonytánc utántól egészen éjfélig inkább ez a retro és a mulatós slágerek vannak. De ezt se úgy kell elképzelni, hogy másfél óráig csak mulatósat játszok, hanem különböző lépcsőket, blokkokat állítok össze, ami általában ilyen 15, maximum 20 perces. Kezdjük mondjuk a 80-as évek külföldi, utána a 90-es évek magyar, utána egy kis mulatós, egy kis latin-amerikai, és utána visszakanyarodunk. Tehát én nem szeretnék soha ülő embereket látni, én mindenkinek próbálok a kedvébe járni. Ez van egész éjfélig, és akkor éjfél után meg, hogyha olyan a társaság, hogy több a fiatal, akkor pedig elkezdünk belecsepegtetni ilyen mostani slágereket, meg igazi nagy bulizósokat, 90-es évek, 2000-es évek, illetve napjaink slágerei. Az elmúlt 7 hónap az a szervezéseken ment, mind a párok részéről, mind az enyém logisztika, csináljunk egy B-dátumot, rakjunk be egy C tartalékdátumot, de ha az nem jön be, akkor egy D-dátumot. Tehát igazából, ha én is belenézek a naptáramba, ide nyíl, oda nyíl, ezt toljuk, ezt ne csináljuk meg, toljuk át, jó-e neked az a dátum, nem jó, összeegyeztetni az összes szolgáltatót, tehát ez így ebből a szempontból nagyon-nagyon furcsa volt. Most már az van, hogy a párok inkább bevállalnak egy szerdai, egy csütörtöki, egy vasárnapi esküvőt, csak már nagyon-nagyon szeretnének túl lenni, mert az, hogy most a meghívóra mindig küldeni a dátummódosítást mindenre, mindenkinek jó legyen, akár a szolgáltatóknak, akár az étteremnek, akár a vendégeknek, ez egy hatalmas munka. És minden tiszteletem az övéké, aki kitartott az utolsó pillanatig. Most jelenleg szeptember végéig, tehát szombaton egyáltalán nincsen, péntekek vannak még, csütörtökök, vasárnapok, de már tényleg úgy vannak, hogy már jövőre is van, aki például vasárnapra tervez. Azt mondom, hogy egy hatalmas családi háttérnek kell a háttérbe lenni, feleségem, kisfiam, tehát ők nagyon-nagyon támogatnak, engednek felkészülni, tehát én most már ezt főállásba csinálom, mert előtte másodállás volt, de hétfőtől péntekig dolgozni, utána még szombat-vasárnap végignyomni, tehát igazából már otthon se voltam. És pont így a pandémia előtt határoztam úgy, hogy akkor főállásba fogom csinálni, ez volt januárban elhatározásom, megalakítottam a vállalkozásomat, erre február közepén meg lefújták az egészet, úgyhogy kigurultuk, és most itt vagyunk, és most újult erővel megpróbáljuk az egészet újraépíteni. Bízom benne, hogy valamennyi mennyasszony álma valóra válik, és feledhetetlen hangulatú lagziktól lesz hangos a nyár. Életmód magazinunk végén kellemes nyarat kívánok Önöknek, vigyázzanak egymásra, no meg egészségükre. Viszontlátásra!